Szeretettel üdvözöl mindenkit a Kettős Kereszt Ketten Főzünk csatorna. Egy nagy adag csirkelábból készül a mai ebéd, az egyik fele magyaros módon pörköltnek, mivel azonban a csirkelábat nem csak Magyarországon szeretik, hanem Dél-Afrikától Dél-Kelet-Ázsiáig rengeteg helyen, ezért a másik fele egzotikus módon fog elkészülni. Nem választottunk konkrét országot, és nem mentünk el hozzávalókért sem, abból készül, amit itthon találtunk. Íme 1 kg 20 deka csirkeláb, ne riasszon el senkit se a kinézete, mert isteni finom. Fontos előkészület a csirkelábak forrázása, ez forró vízben pár percig, 4-5 percig történik, tovább nem érdemes, mert nem akarjuk, hogy már az elején kifűjön belőle az értékes kollagén. Ha ez a gyors forrázás megtörtént, utána a csirkelábakat hideg vízzel jó alaposan átmossuk, átöblítjük. Mielőtt elkezdjük a két étel főzését, azért még lesz majd velük bőven tennivaló. Előfordulhatnak ugyanis csúnyább részek a csirkelában, például itt a tenyerénél, bár a mi hentesünk ezt nagyon szépen kivágta, akinek nem, az kénytelen lesz saját maga kivágni, és eltávolítjuk a körmöket is, amik szerencsére nagyon könnyen elválnak az ujjaktól. Itt láthatók a hozzávalók, apróra kockázott paprika és paradicsom, illetve 2 közepes fej hagymát is apróra kockázunk. Ez lesz majd a magyaros pörköltünknek az alapja, és nem is fogjuk nagyon túlbonyolítani. A hagymákat először zsíron megpirítjuk. Elősegítheti ezt a folyamatot 1-2 csipetnyi só hozzáadása is. A megszokottól kicsit eltérő módon először a paradicsomot és a paprikát adom hozzá a lepirított hagymához, egyfajta lecsószerű pörkölt alapot képezve ezzel, és erre kerülnek majd aztán rá a csirkelábak. Mi a zöldségek saját levéhez hozzáadtunk még egy nagyon kicsi, mint egy 1 deciliter vizet is, és úgy folytattuk tovább a főzést. Közben elvégezzük a fűszerezést, csak is a legalapvetőbb fűszerekkel, tehát egy pár csipetnyi só, ízlés szerint bors, piros paprika, én még tettem bele kis füstölt paprikát is, hogy még szebb színe legyen, biztos, ami biztos, 1-2 teáskanyálnyi paprikakrémet is adagoltunk hozzá. Amikor ezzel megvagyunk, bekerülhet a több mint fél kiló csirkeláb, és szépen összekevergetjük az alappal. Annyi vizet adagolunk hozzá, hogy éppen ellepje a lábakat. A célunk az lesz, hogy olyan puhára följenek a csirkelábak, hogy a hús szinte magától leváljon a csontról, akkor lesz finom. Ehhez kell majd némi idő, és közben érdemes figyelni és pótolni a vizet, ha esetleg elfőne, hogy ez így, ahogy elterveztük, sikerüljön. És közben elkezdjük az egzotikus lábakat is. Itt is a hagyma a legelső hozzávaló, ezt azonban nem zsíron pirítjuk magyarosan, hanem inkább olajon, sima étolajon. Ennél a változatnál, ha a hagyma megpirult, összeesett, rögtön belezuttyantjuk a kaparókat, és egy kicsit elegyengetjük őket. Na és lássuk, milyen fűszereket találtunk itthon, ami a keleties ízvilágot kölcsönzi. Kezdetnek meglötyintjük szójaszósszal, teszünk hozzá pár evőkanálnyi édes csili szószt,
Kerülhet bele még egy fél teáskanyárnyi köripor, ezzel vigyázni kell. És őnnel elegyengedtem. Én még megbonodítom egy kis Worcestershire szósszal is, de akinek nem tetszik ez, tehet bele Worcestershire szószt is. Jól fog passzolni hozzá egy csipetnyi kakukkfű, és mivel mi úgy éreztük, hogy túl kevés szójaszósz és túl kevés édes chili szósz került bele, ezért még adagoltunk hozzá egy picit. Természetesen itt is érvényes az, hogy közben folyamatosan kóstolgatni kell, és akkor még menet közben tudunk a fűszerezésen korrigálni. Kiki ízlése szerint fűszerezze meg az ételét, és természetesen más hozzávalókat, más fűszereket is nyugodtan ki lehet próbálni. Mi ezeket láttuk jónak. A vízzel kapcsolatban még egyszer hangsúlyozom, hogy állandóan figyelni, és ha elfő a víz, akkor pótolni kell, hogy főjenek, puhuljanak ezek a lábak. Körülbelül mind a kettőnél egy olyan másfél óra lesz majd szükséges ahhoz, hogy tökéletes legyen a végeredmény. Félúton majd persze megnézzük. Egyszerre készül a két étel, úgyhogy mindegyikre ránézegetünk. Hát a kavarásnál vigyázni kell, meg kell próbálni óvatosan, ami nem könnyű, hiszen kapaszkodnak egymásba ezek a csirkelábak, de egy kicsit azért közben elegyengedjük őket. Látszik, hogy már alakul a szaftja. A kötelező kóstolásnál alakíthatunk még az ízesítésén, hát elsősorban a sózásán, és ebben a stádiumban mi még beletettünk némi apróra vágott fokhagymát is. Nem mutattam, de az egzotikus csirkelábnál folyamatosan pótoltuk a vizet, és ha most megnézzük, itt is látszik, hogy már alakul a szaft. Kóstolás után úgy ítéljük meg, hogy itt tökéletes az ízvilág. És ha megnézitek a szaftját, látszik, hogy ilyen szinte mézes állaga lesz, szépen be fogja majd vonni a csirkelábakat is. Itt a végén még egy kis balzsamecet került bele, hogy még pikánsabb legyen az íze. Az illatokat nem tudtuk átadni videón keresztül, az előzőnél olyan illat volt, mint nagyanyám konyhájában, ennél pedig, mintha betévedtünk volna valami tájföldi étterembe. És nézzétek meg, milyen gyönyörű a szósz. Némi apróra karikázott újhagymával fog felkerülni pont az íre. Hamarosan kész is lesz mind a kettő, úgyhogy még időben szólok, ha tetszenek a videóink, akkor ne felejtsetek el rátenni egy lájkot, mint ahogy az a kedves ázsiai úr is tett. És itt látható a két elkészült étel, balra a magyaros, jobbra az egzotikus, két merőben különböző ízvilág, két teljesen más hangulat, illatorgia, de mind a kettő isteni finom. Nem szabad megijedni a csirkelábtól, hasonló jellegű egyébként, mint a körömpörkölt, aki azt szereti, ez is ízleni fog. Tiszta szívvel javasoljuk mindenkinek a kipróbálását, és nyugodtan lehet kísérletezgetni is közben. Hasonló tartalmakért pedig bátran iratkozzatok fel a csatornára, és főzzetek ti is ketten. Sziasztok!